úgy gondolom, hogy a mai nap és a tegnapi nap a világosságot önökozták egy kicsit a világon, és ezt köszönöm. Köszönöm az előadóknak, köszönöm Hermann Gusztávnak, aki rendületlenül itt törhetetlenül végig állt a sarat egy személyre. A következő konferencián gondoskodunk arról, hogy legyen egy váltás, legalább férfi munka volt, és köszönöm neki. Köszönöm azoknak, akik eljöttek és részt vettek, a szervezőknek köszönöm, hogy megszervezték, és remélem, hogy nem voltak a gondok az itt tartózkodás alatt. Számomra fontos az, hogy a barátaink, a meghívottaink jól érezzék magukat. Elsősorban azért, mert ezáltal is egy munkakörülmény biztosítasz, és gondolom, hogy ez valamely mértékben sikerül. Tisztelt jelenlévők, én úgy érzem, hogy a konferencia elérte a célját. A szándék elérte azt a célkitűzését, amit kitűztünk magunknak. Háttérben dolgoztunk egy páran, említettem, hogy 2 éve, 3 éve megfogalmazott gondolat, 6 hónappal ezelőtt összerakott forgatókönyv, tehát sok-sok munka és elképzelés mentén elmondhatom azt, hogy a leltár, ami ma itt elkészül, számunkra fontos. Nem tudtuk, hogy milyen lesz. Hallottunk történetírásról, régészetről, néprajzról, szépirodalomról, orvostudományról, matematikáról, fizikai tudományokról, fizikáról, és mindezt egy kicsit próbáltuk megközelíteni a Székelyföld szempontjából, a székely ember szempontjából, a székelyek szempontjából. Persze nem azért, hogy felmutassunk valamit, nem azért, mert abban reménykedtünk, hogy azt tudjuk mondani, mi vagyunk a legjobbak, hanem lehet épp azért, hogy a hiányokra, a nehéz körülményekre, és hogyha mégis vannak eredmények, akkor miért nem arról beszélünk. Lassan össze kell hasonlítanunk magunkat, a világ különböző részein ki hogyan áll. Mi az az út, amit megtettünk, honnan jöttünk, és meddig jutottunk el. Ha a műszaki tudományokról hallgattuk az előadást, akkor azt mondjuk, hogy nem csak, hogy nagy utat tettünk meg, hanem valahol talán vagyunk. Kis időutazásra invitálom önöket. Számomra nagy élvezetet jelentett hallgatni, hogy az orvostudományok terén, hogy állunk, honnan indultunk el. Néha bizony kell mondani, hogy hiányzik talán 100, egy évszázad, vagy 200 év is akár, a start helyzetünk az nem volt más nemzetekéhez, szerencsésebb nemzetekéhez hasonló, kedvező. Ennek ellenére ma itt vagyunk, és talán elmondhatjuk azt, hogy a hosszú utat megtettük. Ezt felmerül a kérdés, hogy hogyan tovább. Egyed Ákos bácsit hallgatva az 1500-as évek azok, amelyek felöntöttek a történetírás terén, mint Székelyföldi kezdtek. Én egy kicsit merészebb lennék, és egyet ugranék a honfoglalásig. 600, 700, 900. Milyen körülmények között, milyen felszereltséggel, kik azok, akik ide érkeztek. És talán mi volt a világnak egy másik táján, egy Pompélyben, 1000 évvel azelőtt, milyen kultúra, milyen körülmények, talán vízvezeték, talán meleg víz, talán hideg víz, épületek, ennek voltak a mi épületeink, és mégis itt van. 1000 év késésével. Persze meg is dolgálhatnak engem, mert ennek ellenére mondom, hogy rendkívüli az utazás, az út, amit megtettünk, de tudom azt, látva afrikai törzseket, masszájokkal találkoztam az ősszel, hogy bizony nem minden
az épület, nem minden a kastély, nem minden a vár, ami néha lerombolódik és lerombolható. Hanem sokszor a tartás, sokszor a genetikai felépítés, aminek néha úgy gondolom, hogy köszönhetjük mindazt, amit itt egyik másik szerencsés, vagy tehetséges, vagy teremti a felvilág. Én arról szeretnék még 2 szót mondani, hogy miért most. 89 előtt 20 évvel, amikor kezdtem tudatomra ébredezni, azzal szembesültünk, hogy nem lehetett műszaki folyóiratokat sem ebbe az országban olvasni. Sokszor hallottuk azt, hogy elnyomás körülményei között kellett dolgozni. Nem a múltat sillagom, hogy honnan jöttünk és meddig értünk el, és miért nem többet, és mi lett volna az, hanem az a fontos számunkra, hogy a körülmények változnak. A körülmények változnak, és a lehetőségek kinyíltak számunkra. Változó világunk nem csak a világháló miatt biztosítja például szoftveríróknak. 3 fiatal szoftverírót ismerek, aki lehet, hogy nem a tudományosság ismervei szerint készíti a munkáját, de amit elkészített itt Székelyföldön, a világ egy másik táján 1,5-2 millió euróért vásárolják meg tőlük. Hát képesek vagyunk olyan termékeket előállítani, aminek értéke van a nagyvilágra, és ki is fizetik érte azt az árat, ami nem csekély. És nem elmentek, hogy más központokba, hanem hazajöttek, mert mit ad az Isten, a világháló az egy olyan, hogy lehetővé teszi az ilyen jellegű munkát a Csíki medencébe is. Beszélt a lektorunk arról, hogy mi minden történt a műszaki tudományok terén. Sokan tudják, de nem elegen, hogy például udvarhelyen jelenleg a nanofolyadékok tekintetében a kutatási eredményeket életre ültetik. Az atomreaktorok esetében olyan gyűrűket gyártanak, amely a nanotechnológia terén elvégzett kutatásnak köszönhetőleg az időtartalma a csernobili vagy kanadai atomreaktorokban nem 2-3 éves szolgálatidőt, hanem annak dupláját jelenti. Atomreaktorokról beszélünk. És olyan termékekről, amelynek az ára megint eurómillióban kifejezett. Kinyílt a világ számunkra, sok minden változott. Ezelőtt 20 évvel kérdem, hány fiatal kutató tudott az oklevél távokban kutatni. Ma talán egy kicsit az itteni lehetőség is, és a barátaink, ismerőseink által talán a budapesti lehetőségek is számosabbak lesznek a fiataljaink számára. Persze, de ahhoz is, az is kellett, hogy legalább egy egyetemet elvégezzenek, hogy jogosultak lehessenek arra, hogy a budapesti oklevéltár kinyissa kapuját. De most már Csíkszeledára is hozzánk közelebb álló intézetvezető vezeti az oklevél. Sőt, Románia szinten beszélhetünk arról, hogy a világ változott. Annak idején diákként engem is Velencei professzor felvett 13 évesen, hogy áskáljak a várba, lapátolni. Emlékszem, hogy nem adott meg mindenkinek, hogy bárkinek, hogy régészeti kutatás folytasson Székelyföldön vagy Erdélyben. Nagyon örvendek annak, hallgatva Sófalvi előadását, és látva azt, hogy minden történt, hogy dolgoznak. Dolgoznak, és leteszik az asztalunkra a terméket. Én tudom, hogy önkormányzatiként nem elég, hogyha vízvezetékrendszereket építesz, utakat építesz, többre van szükség. És az, hogy lehet, az bizonyítja talán azt is, hogy ma egy olyan székelyföldi otthongondozói rendszer van, amit képesek voltunk kialakítani,
amely 7000 ember vált el most Hargita megyében, de hogy képesek vagyunk valamire, és az adott lehetőségekkel élni tudunk, bizonyítja az is, hogy ha 10 év alatt is, ha lépcsőkben, de létrehoztunk egy olyan forrásközpontot, ahol 15 ember dolgozik a kultúra érdekében. És hogyha azt mondtam, hogy létezik egy más világ, akkor van egy önkormányzatiság, amely partnere tud lenni következő időszak kihívásai. Hogyha vagyunk, akik pár dolgot magunk során, a magunk helyén el tudunk végezni, akkor meggyőződésem, hogyha számíthatunk és számítunk a neves szakemberek közreműködésére, akkor megírjuk az alapokat is. És talán most tudjuk kezdeni, a felismerésben megerősítettek, hogy amit Ákos bácsi mondott, hogy rendkívül fontos, hogy végre írjuk meg a székelyek monográfiáját, ennek a munkának neki fogunk tudni kezdeni, és nem csak neki kezdünk, hanem bízom benne, hogy a végére is érnek a szakemberek. Nekünk csak segíteni kell, de van erőnk, van forrás, és több rétű az a háttér, amelyik megjelenik. Bízom benne, hogy tudunk élni ezekkel a lehetőségekkel, meggyőződéssel, és azt szeretném, hogy egy fél év múlva, egy év múlva, számolva még azzal is, hogy választások jönnek, fogunk találkozni, mert nem egy személyes vállalás ez, amit itt már elmondtam, hanem önkormányzati vezetők vállalása, ami 70-80%-ban újra választott önkormányzati vezetők lesznek, akik biztosítják azt, amit majd felvennek. Ezt a világunk azért nem épp annyira gyönyörű, mint szeretnénk, és a lehetőségek sem annyira kitártak. Bizonyítja azt, hogy szerettük volna önöknek átadni, de talán így még jobb, a Székely Nemzet pecsétjét. Azoknak, akik itt ma, tegnapi nap folyamán előadtak, és hívásunkra szólósok. Nem sikerült előkészíteni, mert még mindig vannak hatóságok, akik azt mondják, hogy talán nem szabad lemásolni, nem kéne lemásolni, még egy önkormányzatnak sem. Hát a jó ég tudja, talán igen magyar vonatkozás, aztán ki tudja, hogy mire fogjuk rátenni a pecsétet, és a Székely Nemzet pecsétjét, ha valamire rátesszük, akkor tudja, mi lesz. A jó a dologban az, hogy ennek ellenére van egy miniszterünk, ugye, aki biztos vagyok benne, hogy fog segíteni, beszéltem vele, Kelemen Mónóval, hogy a Kolozsvári Múzeum mondjon le ezen merev álláspontjáról, és másolhassuk le a pecsétet. No, de addig is. Még nagyobb szeretettel az udvarhelyszéki királydíj pecsétjét adjuk át az előadóknak, azoknak, akik meghívtak, a kollégáink fogják ezt megtenni, én csak jelképesen fogom átadni Ákos bácsinak, és a többinek pedig, amikor búcsúzok, majd akkor szorítom meg a kezét, azzal a gondolattal, hogy visszavárnak. Köszönöm szépen, hogy itt voltak, és meggyőződésem, hogy mi fogunk találkozni. Ákos bácsi, Persze állófogadásra kerül sor, ennek a lényege az, hogy enni kell, és ott még tudunk beszélgetni. Szívesen látok önöket. Tessék azt! Én másfél a nagy figyelemmel, nagy félretettel hallgatom ezt a 14 előadást. A helyzet az, hogy amikor rendben elég információ ad, és mindeniket fontosnak tart, akkor nagyon nehéz szeretni. Tehát
Tehát ez az egyik első kérdésem. Van még egy kérdésem. Arra gondoltak-e, hogy jövőben esetleg jövőben más tudományterületre is terjesszék ki ezt a tematikát, hogy hazabeszéljek, például a neveléstudományra. Mert udvarhely-széken, a Székelyföldön vannak, itt született, itt dolgozott, világhírű volt pedagógusok is, akik már sajnos a legtöbb jelenleg, de azért vannak jeles pedagógusok gyerekek is. Tehát ez a két kérdésem. Köszönöm, hogy elhallgattam. Az első kérdésre Szabó Tanáról az a válasz, hogy a szervezők gondoskodnak az elhangzottak könyvformájában történő kiadásából, tehát erre megvan nem csak a gondolat, hanem az anyagi keret és háttér is. Köszönve elsősorban az önkormányzatoknak, a székelyföldieknek, de ugyanakkor a magyarországi nemzetpolitika fő kincstárnokának is, aki ez nekünk lehetővé. Ugyanakkor el szeretném mondani, hogy valószínű premierként ez a konferencia Székelyudvarhelyen ma a világhálón is követhető volt. Tehát az internet, aki nem tudott itt lenni, követhette és végig működött. Úgyhogy ha épp valaki Budapestről szerette volna, vagy akár Tokióból követni, akkor erre lett volna lehetősége. Nem hirdettük különösebben, de erre lesz a következőben lehetőség. Lesz arra is, hogy a képanyagok is hozzáférhető lesz. Tehát nem csak a könyv megjelenik, hanem a képanyagok is lehet használni. A másik kérdésével kapcsolatban arra kérném ön, tanár úr, hogy a szakmai bizottságok, aki Egyed Ákos, Herman Gusztáv, Oborni Teréz és Pál Judit, aki a jelenlegi konferenciának volt a szakmai bizottsága, és a következőben is a feladatot, munkát remélem vállalni fogják, őket majd megkeresni. Lesz ennek a konferenciának egy webes platformja, ami azt jelenti, hogy elérhetőségek, az említett anyagok és a javaslatokat ott kell megfogalmazni. Itt viszont már jegyezték, és egész biztos, hogy a következő munkaperiódus elején, amikor neki fognak, hisz ők döntenek ezekről a kérdésekben, akkor elemzik a tagállamoknak a felvetését. Köszönöm szépen, a következőkben pedig várjuk Önöket a Szeptimnia éttermében.